Na hát, sziasztok srácok! Mit szóltok? 1000 éve nem volt már autós vlog, de az, hogy most van, az is azt jelzi, hogy azért ez a csatorna még mindig vlog, ahogy ezt már mondtam nektek. Ez még mindig nem a tartalomgyártásról szól alapvetően, úgyhogy ez valószínűleg így is marad. Amiről ma szeretnék beszélni, az az, hogy miért is utálom Elon Muskot. Úgyhogy ezt fogom nektek most egy kicsit kifejteni. Elon Musk megvette a Twittert, $1 trillió gyakorlatilag, számunkra elképzelhetetlen összegekért, 15.300 milliárd forintnyi dollárt fizetett ki érte. Ugye részvényeket megvette, jóval magasabb áron, mint amennyi a piaci értékük jelenleg. Úgyhogy ez visszautasíthatatlan ajánlat volt, ezt ő pontosan tudta. Rögtön le is lőném a poént, rögtön le is spoilerezném a tulajdonképpeni mondani valómat, hogy ugye miért utálom Elon Muskot? Semmiért. Nem Elon Muskot utálom, hanem már megint az idióta embereket. Szóval borzasztó nehezen viselem az idióta embereket, de ezt talán aki már követi régóta a vlogomat tudja, hogy hiszen ez az egész vlog arról szól jóformán, ugye az egyéb témákat kivéve, a technikai és egyéb jellegű témákat kivéve, tehát maga a vlog rész azért jellemzően arról szól, hogy mennyire utálom az idióta embereket. Különösen, az is észrevehettétek, hogy különösen az értelmiségre vagyok nagyon-nagyon-nagyon kirúgva, mert hogy már elmondtam többször, de elmondom most is, hiszen sok időt telt a legutóbbi ilyen vlog óta, hogy a másik oldallal milyen jó fenét kezdjek. Hát az értelmi szintjük megragadt általában egy gyereknek a szintjén, tehát nagyjából ők felfogni a világból dolgokat nem igazán tudnak, mindenféle hülye elméleteket gyártanak, és abban élik a világukat, és arra húzzák rá a valóságképüket, ami egy fasság nyilvánvalóan. Ezt az ember gyerekkorba kinövi, vagy legalább fiatalkorba, ki mikor érik, van, aki később, ezzel semmi probléma nincsen. De valamikor ezt az ember már felnőtt korára le kell, hogy vetkőzze. Na most ez nincs meg a másik oldalban, ugyanakkor sajnos azt kell mondjam, hogy az értelmiség az legalább ennyire a gyerekek szintjén marad, illetve megragad gyerekkorban, csak ők mondjuk másképp. Elvárná az ember egy olyan embertől, aki le tud diplomázni, elvárná az ember, hogy ne gyermeki rajongással tekintsen mondjuk egy milliárdosra, egy dollármilliárdosra, meg a világ leggazdagabb embereire, gondolván, hogy azok most éppen megváltják a világot. Hát ugye emlékeztek, pontosan ilyen volt az értelmiségnek Steve Jobs. Hát őről már minden gondoltak, mágus, varázsló, az összes Apple terméket a saját kis kacsójával rakja össze, tudjátok a izékből, a kis csavarokból, tehát az utolsó csavarig ő rakja össze, ő találta ki mindent, tehát mindent ő csinált, közben Steve Jobs semmi más nem volt, mint egy magát és a termékeket eladni, tehát a rábízott termékeket eladni tudó marketinges, egy rohadt jó marketinges. Az értelmiségnek idáig nem sikerült eljutnia agyilag, hogy ezt felfogja, hogy igen, ő egy rohadt jó marketinges, rendkívül jó a szakmájában, nagyon jól végzi a dolgát, pont. És nem egy félisten, ahogy tekintettek rá is, majd leborultak előtte. Ez a mai napig halála után sem változott, sőt, ugye nyilván jó, hogy szentén nem avatták egyetemeken. Ez az egyik dolog. A másik dolog meg ugye hát Elon Musk az új Steve Jobs ilyen tekintetben. Természetesen kell megint valaki, akiért rajongani lehet gyermeki rajongással, és ez már nagyon-nagyon jó ideje Elon Musk, ugye Steve Jobsnak gyakorlatilag azonnal átvette a helyét ebben a tekintetben, hogy Steve Jobs meghalt, rögtön elkezdett a világ értelmisége Elon Musk felé fordulni, mint megváltó felé. Most ő a félisten, úristen, kilőtt egy Teslát az űrben, mekkora menő, ő még Steve Jobsot is veri menőségben, mert úristen, ő egy pénzember, tehát az ő tevékenysége semmi másról nem szól, mint a pénzről. Ahogy Steve Jobs marketinges volt, az ő tevékenysége semmi másról nem szól, csak a marketingről, ugyanúgy Elon Musk, ott semmi nem érdekli, csak a pénz. És
arra jött rá, tehát az, ami okos vagy zseniális húzás volt, de ettől még nem félisten, hogy igenis arra szükség van, hogy az emberek támogassák őt, mert akkor sokkal több mindent tud elérni azon a területen, amiben ő fektet. Ezért ő igenis költött arra, hogy úgy marketingelje, költött arra, igazából ez is tök ingyen reklám, mert ahol beszélgettek vele, nyilván nagy projektekbe fog bele, mert rengeteg pénze volt, már akkor is, nagy projektekbe, hát ugye azért láttátok, nem tudom, 10x évesen milyen autót vett, tehát ő sosem volt szegény, tehát azért azt nem lehet mondani, hogy azért kell tisztelni, mert mit tudom én, felküzdötte magát, rohadtul nem kellett felküzdeni magát, tehát ő, neki mindig is volt pénze. Amikor az űrprojektbe belevágott az emberke, akkor is az volt rögtön a mondás, hogy hát ő ezt az emberiségért teszi, és mindenhol ezt nyilatkozta, hogy azért, hogy majd ő, mert ugye le van a NASA maradva, majd ő megmutatja, hogy lehet ezt sokkal nagyobb ütemben is csinálni, és és ő hogy azért küzd az emberiség így, meg úgy, meg azt ki tudjon kerülni az űrbe majd, meg mit tudom, minél hamarabb, és ő még ebbe az életébe akarja, meg minden. Na most ez is egy gyerekes dolog egyébként, de hát ezt hagyjuk is. Ez az értelmiségnek haláltok oké, és haláltermészetes ez a fajta gondolkodásmód, mert hiszen ők is ilyen gyerekesen gondolkodnak, ezzel semmi probléma nincsen. Mondom, még ezzel sincs gondom egyáltalán, hát ilyen, kész. Csak tudomásul kéne venni, hogy ez gyerekes. Tehát föl kell tudni ismerni egy felnőtt embernek, aki eljut egy bizonyos értelmi szintre, és már kinőtt a gyerekkorból, hogy ez gyerekes gondolkodás, nem tudja, mert ő maga is gyerekesen gondolkodik, a legtöbb értelmiségi. Nagyon sok. No, szóval már akkor is ez volt a nagy marketingje neki, tök ingyen marketing volt, tehát ez az, amiről beszélek, hogy nagyon okosan csinált ezt a dolgot, nagyon okos húzás volt, hogy akárhová elhívták interjúra, ugye ezt elmondta, és úristen, onnantól az emberek terjesztették egymás közt, és mindenki őről beszélt, mindenki a projektjéről beszélt. Természetesen, hogy tök könnyen tudott pénzeket szerezni rá. Ezt nagyon ügyesen megoldotta, kitalálta, és ez egy nagyon jó húzás volt. Na most ugyanezt csinálja mindennel. Ugye ezt felhasználja, tehát abszolút felhasználja az embereket. Tehát felhasználja az emberek, semmi más nem csinál, ugyanazt csinál, mint mondjuk Orbán Viktor. Ez, ha csak így az elején ezt mondtam volna neked, akkor biztos kiröhögsz, meg azt mondod, hogy na jó, akkor ezt a videót meg sem nézed, mert hülyeségeket beszélek, de pontosan ugyanazt csinálja. Kihasználja, ismeri az embereket, tudja, hogy hogyan lehet őket manipulálni, csak ő mondjuk az értelmiségével van így, aki mondjuk semmivel nem értelmesebb sok esetben, mint egy nem értelmiségi, mondjuk így, másik csapatot, és akkor ezeket az embereket manipulálja, és abszolút kihasználja üzleti érdekeinek megfelelően. Tehát annak megfelelően, hogy ő mit akar az üzletben elérni, nyilvánvalóan pénzszerzés, minél több pénzhez jutni. Ha még nem hallottad, akkor most mondom el azt, hogy olyan a kriptopiacon, tehát ugye bitcoin biztos megvan neked, hogy bitcoin, a kriptopiacon olyan manipulációt csinált, amiért már bárkit lecsuktak volna egyébként, őt nem csukták le, sőt, neki tapsikolt mindenki, hogy jaj, de jó, de vicces volt. Felnyomta az árát egy olyan shitcoinnak, tehát egy meme coinnak felnyomta az árát úgy, hogy az ön brutálisan sokat keresett. Gondoljatok bele, ezt majd több videóban el fogom még egyébként mondani, hogy ugye a tőzsde az gyakorlatilag teljes full szerencsejáték. Gondoljatok már abba bele, hogy mi lenne, hogyha pontosan tudnátok a jövő heti lottószámokat, sőt, tovább megyek ennél, ti mondhatnátok meg, hogy mik legyenek a jövő heti lottószámok. Mert hogy ezek az emberek, mint Elon Musk, ezek pontosan ezt csinálják a tőzsdével. A normál tőzsdén, a fiat tőzsdén ezt nem nagyon tudja megcsinálni, ezért, de tudja azt, hogy a kriptotőzsdén ezt meg lehet csinálni, és ezért meg is csinálta. És ezt maximálisan kihasználta. Na most egy ilyen emberre néz fel az értelmiség. Értitek? Tehát értitek a problémámat? Egy ilyen embert istenítenek, egy ilyen emberről gondolják azt, hogy hát úristen, hát ez egy fél isten, és jaj, de jó, hogy van nekünk, és a világ egy rosszabb hely lenne Elon Musk nélkül. Tehát, holott ugye erről szó nincsen, sőt, igazából amit csinál, az még visszataszító is lehetne bizonyos szempontból, és abszolút nem, tehát morális szempontból igen, csak megkérdőjelezhető, maradjunk annyiban. Jó, az, hogy most illegális vagy nem illegálisnak tekinti maga hatóság és egyáltalán az illetékes hatóság, azt most hagyjuk.
nyilvánvalóan ezek szerint nem tekinti annak, bár sokan cikkeztek róla, hogy na most ennek mi lesz a vége, mert hogy most ezt csinált Elon Musk, és semmi nem lett a vége, gyerekek. Mert nyugodtan megúszta, tehát hogyha milliárdos vagy, dollármilliárdos, akkor mindent megúszol kb. Majdnem mindent. Tehát akkor igazából nem nagyon kell aggódnod bizonyos dolgok miatt, úgyhogy ez most is így történt. Tehát a lényeg az a dolognak, hogy Elon Musk manipulálja az embereket, semmi más szándéka nincs, mint a pénzszerzés. Most is, ja igen, és akkor visszakanyarodva így a videó végén a Twitterre kitweetelte azonnal, hogy reméli, hogy az ellenségei is, vagy tehát az ő bírálói is ott maradnak Twitteren, mert hiszen erről szól a szabad beszéd, talán azt hiszem, most nem emlékszem már a pontos szövegre, de hogy erről szól a szabad nem tudom melyik szót használtam, már nem emlékszem, most reggel olvastam, de akkor még nem döntöttem el, hogy csinálok erről videót, csak hát most miért ne. Elon Muskról már akartam a Musk jelenségről csinálni videót, de nem gondoltam, hogy pont ma lesz az, de hát ez egy, hát ennél jobb alkalom nem biztos, hogy lesz mint most. Tehát ez egy jó alkalom volt erre, hogy most ez történt, hiszen ez egy elég nagy lépés volt, az ő részéről is, meg a világ részéről is, vagy a világ szempontjából is ez egy elég komoly változás lesz. Mert én azt gondolom, hogy hozzá akar nyúlni, hiszen kezdettől azt mondta már nagyon régóta, mióta tervezi megvenni, azt mondja, hogy ő neki ezzel nagy tervei vannak, és hogy ezt lehetne másképp is csinálni, meg jobban csinálni, meg stb. És hogy ő erre. Na mostantól arra számítok, hogy ezt alaposan ki fogja használni a vagyonának a nagyon komoly gyarapítására nyilvánvalóan, hiszen ez egy olyan felület, az egyik olyan felület a világon, ami közösségi felület, és abszolút alkalmas az emberek gondolkodásmódjának a formálására. Úgyhogy nagyon csodálkoznék rajta, hogyha nem azt csinálna, amit a Zuckerberg is csinál a Facebookon, hogy beleszól a dolgokba, kormányokat irányít, és abszolút meghatározza, hogy mit lehet, mit nem, kormányoknak mit lehet, mit nem, embereknek, és abszolút figyeljétek meg, hogy a science fiction íróknak már azt mondtam, hogy az álma, de hát a rémálma valóra fog válni, amiket ők már megírtak és megjósoltak előre, hogy a jövőben nem kormányok irányítanak. Nem a jövőben, ez már most így van, meg már nagyon régóta így van, hogy nem kormányok irányítanak, hanem üzletemberek irányítanak, vállalatok, nagyvállalatok irányítanak, de hát a nagyvállalatokat meg üzletemberek, meg üzleti érdekek irányítják, úgyhogy olyan világra számíthatunk, ami nagyon brutális lesz, srácok. Nagyon brutális lesz. Mert abszolút üzleti érdekek fognak ütközni, és higgyétek el, hogy egy idő után, sőt, hát már ma is ez van, ezek át fognak csapni már pedig akár tehát konfliktusokban, és akár fegyveres konfliktusokban is, ezt higgyétek el. Nekem van erről elképzelés. Én ugye a pénzvilágban sokkal jobban otthon vagyok, mint egy átlagos ember, mert engem érdekel, én foglalkozok vele, benne vagyok, és hát hivatkozhatnék a végzettségemre, mert könyvelő vagyok, és pénzügyi ügyintéző, de Istenik is sok szakmám mellett, majd egyszer erről is csinálok talán videót. De hát erről a témáról nagyjából annyit, még egyszer hadd mondjam, nem Elon Muskot utálom, mert miért utálnám? Csinálja, teszi a dolgát, én alapon utálhatnám a hódot, mert fákat vág ki, nem. Ő teszi a dolgát, ő pénzember, az emberek a hülyék már megint. Tehát ezt kell mondjam, hogy a hülye embereket utálom, és a hülye embereknek nem tudom egyszerűen tolerálni és elviselni a viselkedését ezek bizonyos dolgokkal kapcsolatosan, ilyen a Musk imádat is, tehát amivel körülveszik ezt az embert, azt a pátoszt, azt egyszerűen nem tudom elviselni, mert totális fasság, tehát totális hülyeség. Imádnak az emberek álomvilágban élni, ugyanígy sajnos az értelmiség is. Nyilván nem mindenkire vonatkozik, de azt tapasztalom, hogy nagyon nagy részük ezt szereti, és én meg azt szeretném, hogyha olyan emberek között élnék a világban, akik két lábbal a földön járnak. Hát nem nagyon találkoztam még ilyen emberrel, szóval jó lenne már.
Tehát mindenki szeret valamiféle kis álomvilágában élni, még akkor is, hogyha viszonylag racionálisan meg tud ítélni dolgokat, még akkor is sajnos ilyen kis álomvilágban szereti tengetni valamilyen téren az életét, úgyhogy ezért nem egyszerű ez az itt való élet egy olyan embernek, aki meg értelmesen szeret gondolkodni, a racionalitásban él. És a háború kapcsán is majd ezt el fogom tudni mondani, hogy ott is elképesztő, srácok, abban a témában, hogy mit művelnek emberek, szóval és olyan mély a sötétség, hogy ez valami elképesztő. És pont az értelmiségnek lenne ez a dolga, meg ez a felelőssége, hogy ezt megállítsa, illetve hogy legalább ő maga, ha már tehát hatással nem tud lenni a környezetére, legalább ő maga ne így gondolkodjon, és legalább ő maga legyen értelmes, racionális, két lábbal a földön járó ember. Minden egyes értelmiségének ez a saját maga feladata lenne a saját tekintetében, a saját hatáskörében, ugye önmaga biztos, hogy a saját hatásköré alá tartozik, és hogyha mindenki önmagán uralkodna ilyen tekintetben, és önmagát tudná egy ilyen gondolkodásmódra sarkalni, ami alapvető kellene legyen egy értelmes embernél, ami nem egyelő sajnos az értelmiségével, ezt már többször elmondtam, akkor jobb világ lenne, higgyétek el. Nagyon-nagyon. Tehát most jelenleg az van, hogy ugye van a buta, tehát van a sötét ember, meg hát nem nagyon van más. Nincs ellensúly. Tehát igazából, hogyha lennének az értelmes emberek legalább annyian, mint a sötétek, akkor nem lenne akkora probléma. Mert szépen tehát egyensúlyban lennének, kiegyenlítődne a történet. Most viszont az a baj, hogy ez a világ, ez abszolút a sötét embereknek kedvez, azért, mert az értelmiség is körülbelül hasonló szinten van agyilag, és még egyszer mondom, egy olyan embertől, aki le tud diplomázni, én azt gondolom, hogy elvárná, már hogy nem csalásokkal meg azzal, hanem normális módon tud tanulni, elvárná az ember, hogy ne úgy gondolkodjon a világról, ahogy sajnos az értelmiségnek egy nagyon nagy része. Ez nekem probléma. Ezt tudom mondani, srácok, hogy nem azzal van a probléma alapvetően, aki teszi a dolgát, csinálja, amit csinál, és ennek érdekében, de még akkor sem, hogyha ennek érdekében össze-vissza hazudozik, meg olyanokat mond, amit, tehát Orbán Viktorral sincs a világon semmi probléma. Azokkal az emberekkel van az óriási probléma, akik elhiszik, amit mond, akik hisznek abban, hogy ő egy félisten, hogy majd ő megváltást hoz nekik, meg stb. Ezek az elképesztő sötét emberek. Tehát azzal van a problémám. És iszonyat tájékozatlanok ezek az emberek. És akkor ez legyen az árszó. Sziasztok!